Óriási sikert aratott az HBO teljes egészében magyar gyártású sorozata a Besúgó. A sorozat író-rendezője Szent Györgyi Bálint szerint bár érték kritikák az áthallások és a történelmi pontatlanságok miatt, de a Besúgó nem akar több lenni, mint egy beszélgetés indító fikció. A stúdióban Szent Györgyi Bálint. Aki a Besúgó, hát nem is tudom, minden eset tulajdonképpen, mert az ötlet is a fejedből, a rendezés is a te munkád, és ami kettő között történt, abban is nyakik benne vagy, örülök, hogy itt vagy. Én is nagyon megtiszteltetés, köszönöm szépen. Van egy mondat ebben a filmben, nekem ez a film mottoja, nem szeretném, hogy legyen egy leválthatatlan ember az ország élén, azt szeretném, ha 10 millió lenne ott. Ami nagyon sokan azt hiszik, hogy célzottan valakire utal, miközben ez pontosan az a korszak, amiről szól a film. Tehát ezt akarta mindenki, és Kádár Jánosról szólt, és nem Orbán Viktorról. És kellett egy belépő a főszereplőnek, ami idézhető. Ez az. Hát örülök. Na mesélj nekem inkább arról, hol tart a film most, és aztán majd megbeszéljük, hogy hogy kerültünk idáig. Ott tart a film most, hogy borzasztó sok örömöt okoz, én azt látom mindannyiunknak, akit készítettük, és beindított egy olyan beszélgetést az országban, és konstatáltam, hogy az országon kívül is erről is már nagyon szívesen mesélek, amit vártunk tőle. Nekem az volt mindig az elméletem, hogy egy társadalmat ért traumát dialoggal lehet gyógyítani. A film önmagában nem gyógyít, a dialog gyógyít, amit egy film be tud indítani. És ahhoz, hogy tényleg össztársadalmi dialog induljon be, ahhoz egy olyan filmre van szükség, ami tömegekhez tud szólni. És hogyha olyan filmet készítünk, ami tömegekhez tud szólni, akkor óhatatlanul egy szeretetet kell kiváltani az emberekből. Egy érzelmi drukkolást az összes főszereplőnek. És azt konstatálom, ott tart most a film, hogy megállítottak az utcán hatan tegnap megköszönni, hogy milyen jó, hogy ez elkészült. A színészeket nyilván még sokkal-sokkal többen. És egészen érdekes távoli tájakról kapunk leveleket az Instagramon. Hány országban látják ezt már? 61 országban látják ezt összesen. És hány nyelven? Három nyelvre, tehát két nyelvre van leszinkronizálva a magyaron kívül, ez a spanyol és az angol. És hát a két legnagyobb merítés nyilván. Így van, tehát nem Madrid miatt van spanyolra szinkronizálva, hanem ugye Latin-Amerika miatt, ahol megy Brazíliában is, de ott felirattal, portugál felirattal, és ugyanígy felirattal megy nagyon-nagyon sok más országban. Ez fantasztikus, egy első filmes, első nagyfilmes rendező számára. Ugye te rövid filmet csináltál, játékfilmet igazából, nagy játékfilmet igazából soha. A történeted az gyakorlatilag olyan, mint az egyszeri királyfi története, tehát volt egy álmod pici korodban, szegény legényként, és lett belőled hirtelen egy királyfi fehér paripával. Erre azt szoktam mondani a barátnőm, hogy a főrendező elfejtette levinni a szemetet, és nagyon igaza van akkor, amikor ezt mondja, mert... Visszaránt a földre? Hát, mint az állat, és nagyon jól teszi, és az összes barátom is ezt csinálja, és én is igyekszem ezt csinálni, és... De ez most nehéz lehet. Mert hogy nyilván az emberben van egy iszonyatos vágy és szorongás, mielőtt bemutatják a filmjét, hogy ezzel mi lesz. És amikor beindul, és látod azt, hogy ezt nézik, meg látod azt, hogy erről vita van, meg sajtócikkek hegyekben, és kritika és ellenkritika, akkor az elkezd az emberre hatni, hogy hát azért valamit csináltam. Az a típus vagyok, aki már a következővel van elfoglalva a fejben. Az nem ennek a folytatása? Azt még nem tudom megmondani, hogy micsoda, de azt remélem, hogy csalódást nem fogok okozni. Nem tudod megmondani, hogy micsoda, mert még nem döntötted el, hogy micsoda, vagy nem mondhatod el? Hát igazából azt sem mondhatom el, hogy a kettő közül melyik a helyes válasz, de nagyon boldog lennék, hogyha neked elmondhatnám, mert nagyon szeretem ezt a műsort. És csak nekem mondd el, és legfeljebb majd valaki meghallja. Úgyis ilyen családi körbe beszélgetünk, te is olyan vagy nekem, mint egy távoli rokon, akit csak fotóalbumban láttam eddig, mert tényleg úgy nőttem föl, hogy mindig ott voltál a képernyőn, aztán most meg itt ülök hely. Igazán megkifatott volna már a nagybácsit. Na jó, szóval, hogy legyünk egy kicsit komolyabbak egy pillanatra. Az, hogy ennek lesz folytatása, az logikusan mutatja azt, hogy ér véget a film, ha valaki még nem látta, eszemágában nincs ellelőni. Abban benne van a folytatás lehetősége, különösen azért, mert az utolsó mondatok olyan mondatok, amik nagyon előre mutatnak. Egészen a rendszerváltásig, vagy talán tovább is előre mutatnak.
Az HBO gondolom azt méri ilyenkor, hogy mennyire hat, hogy mennyire működik. De ha működik, akkor azonnal szokták akarni a folytatást. Azt is méri, hogy mennyien nézik, és nagyon-nagyon nagy boldogságot okozott nekem, hogy a hazai pályán, tehát Magyarországon áprilisban ezt nézték a legtöbben, és megvertük a Batman-t nézőszámban egy hazai... Mi az a Batman? Az is egy film? Igen, az egy amerikai... Szóval, hogy ez nagyon megy. Igen. Hát a Batman most... meg nem magyarázt. És ez azt jelenti, hogy az HBO boldog. Az HBO boldog. Ha ők boldogok, és ez a sorozat megy, akkor nem kell nagyon bölcsnek lennünk ahhoz, hogy nem itt lesz a vége. Amint a szerződéseim engedik, hogy tényleg válaszoljak erre, esküszöm, hogy válaszolok. Jó. Akkor most tartunk egy pici szünetet, az nekünk kötelességünk, és innen folytatjuk mindjárt, jó? Ezt önöknek is mondom, kedves nézők. Szent Györgyi Bálint a vendégünk, vele folytatjuk a beszélgetést, a Besúgó rendezője. A Besúgó pedig egy az HBO-n látható sorozat, ami az elmúlt hetekben izgalomban tartotta a közéletet. Elindult egy vita arról, hogy ez a film ez mennyire hamisítja meg a történelmi múltat, és mennyire a valóságot, vagy mennyire valamiféle fikciót mutat. Mm-hmm. És ez a vita ez egészen abba torkollott, hogy az a generáció, amelyik a rendszerváltást megélő, sőt azt a saját emlékezete szerint előkészítő generáció úgy érezte, hogy voltak éppen megcsalod ezzel a filmmel az ő emlékeiket, mert hogy ez nem úgy volt, ahogy te mutatod. Akartad te úgy mutatni? Nem, nem. Ez egy fikciónak indult az első pillanattól kezdve. És az az érdekes, hogy ennek az okait nyilván akkor, amikor az ember örül a sikernek, és éppen az első nagy olyan filmet rakja le az asztalra, amit szeret a közönség, akkor is kutatja, akkor is gondolkodik ezen rengeteget. És szerintem valami olyasmi van, hogy az elmúlt 30 évben óriási restanciánk van ennek az egész témának a feldolgozásában. És az lett volna az egészséges, hogyha 10-15 különböző film készül el, különböző alkotók által. Különböző nézőpontok, persze, hogy lehessen vitatkozni. Különböző tónus, különböző nézőpont, pontosan úgy, ahogy mondod. És ezek nem készültek el, ami azt jelenti, hogy 30 évnek a jogos elvárása egyetlen egy produkcióra esik, arra az egy produkcióra, aminek a célja pont a generációk összeültetése újra a tévé előtt. Én akkor voltam a legboldogabb most az elmúlt napokban, amikor a Törökvész úton két kislány sétált, akik megosztoztak a telefonon, egyikőjük így tartotta a kezében a telefont, a fülesen is megosztoztak, és úgy sétáltak haza az iskolatáskával a hátukon az iskolából, hogy együtt nézték a Besúgót. És ugyanez nap kapok egy üzenetet egy 66-os születésű embertől, hogy utoljára az Onedin családot nézték így mindegyütt. Egy olyan világban, amikor a család minden tagja különböző képernyőt néz otthon. Én nekem, ha egy karikatúrát kéne rajzolnom 2022-ről, az egy hitvesi ágy lenne, ahol egy szerelmes pár két különböző iPad-et néz. Amit hát, ugye a saját demográfiában megfelelő tartalomban. Itt pedig az történt, hogy együtt ülnek a generációk, és a Besúgónak mindig is az volt a célja, hogy úgy szóljon a fiatalokhoz, hogy kérdezzenek emiatt az idősektől, hogy volt. És akkor meg fejben mondják az idősek, hogy nem úgy volt. Így van. És elmondják azt is, hogy mi az, ami úgy volt, de feltétlenül a fiatalokat célozza a sorozat, ez érződik is egyébként a nézőkön. És azt érzem, hogy a restanciák, ez a restancia az egyik ok, a másik ok pedig az, hogy ez a generáció, aki szót emelt, aki ott volt, aki tett, teljesen jogosan azt várja, hogy ezt dolgozza föl az erről szóló film, az ő egy per egyes emlékeit, az ő konkrét tapasztalatát. És ehelyett kapott egy ennél sokkal nagyobb közönséghez szóló sorozatot. Jó, egyszer és mindenkor ezt akkor mondjuk ki, tisztázzuk. Ez egy fikció, igen. Ez egy játékfilm, ez egy kalandfilm, ha igen. Úgy tetszik, igen. Amiben vannak olyan elemek, amikre mindenki ráismerhet, ha vannak a 80-as évekről emlékei. De igen. Nem az ő emlékei ezek. Így van. Ez egy fikció. Ennek az a célja, hogy az első résztől az utolsóig együtt izguljon a család, nem csak Magyarországon, hanem 60 másik országban, ahol ezt a filmet vetítjük. Emiatt van az, hogy egészen hátborzongató helyekről, például Brazíliából kap az ember levelet manapság, hogy egy ápolónő, aki nem szeret feliratos filmet nézni, mert fáradtan ér haza a műszakból, gondoljunk bele, hogy milyen messze Magyarországtól, mégis minden egyes héten követi Demeter és Száva Zsolt kalandjait. Ez csak úgy lehetséges, ha ez egy fikció, tehát ez egy izgalmas film önmagában. Így van. Egy izgalmas film, aminek azért van egy másik mélyebb célja. Az a másik mélyebb célja,
hogy újra felkeltse a korszak iránt az érdeklődést, és biztasson más tónusban beszélő alkotókat arra, hogy ők is mondják el a saját történetüket ebből az időszakból. Na, egy kicsikét arról, hogy lett érte ennek a filmnek a királyfia, amit én mondtam itt az elején, mert hát amit én tudok, hogy te erre készülsz, erre a filmre szinte pici gyerekkorod óta, még hogyha nem is ez a film volt a célod, hanem a filmkészítés. De ez a film is hosszan született, hosszan érlelődött, még nem meglett. Hát 24 éves korodban ez már forgott ez a film, ugye? 24 éves koromban egy pilot forgott, amit a barátaimmal tettünk össze. Akik közül néhányan benne vannak ebben így a filmben van, most így is. Van, így van, ez egy egészen nomád körülmények között készítettük, egy teleszkópos felmosorúdra volt cikszalagozva a mikrofon, mindenki szeretetből volt ott, tényleg együtt ettünk a csomagtartó körül az oda zsúfolt szendvicseket, amik egy szemetes zsák mellett voltak, amiben jelmezek voltak, egy másik szemetes zsák mellett, amiben cipők. És az volt a tervünk, hogy Sufni Tuningban elkészítünk egy pilotot, amit aztán körbeviszünk azok között a tévécsatornák között, akik jelen vannak az országban, azzal, hogy ez eladó velünk együtt, és szeretnénk valahol folytatni. És teljesen logikus volt, hogy az HBO-hoz csönget be az ember először, mindenféle ismerettség vagy hátszél nélkül. Én ugye egy autodidakta vagyok, aki nem a klasszikus filmfőiskolai útról jött. És nemes egyszerűséggel a Google-ből néztem ki az HBO Porta telefonszámát. Az itthonit? Az itthonit. És egy nagyon, nagyon kedves portáshölgy volt, akit sikerült a projekt oldalára állítani, aki aztán átkapcsolt, és kicsikart az ember egy időpontot az HBO-tól 2 hónap múlvára, amikor adnak egy ugyanolyan esélyt, mint bárkinek, és megnézik ezt a pilotot. És én azt a 2 hónapot azzal töltöttem, hogy továbbírtam a történetet, hogyha megkérdezik tőlem, hogy mégis van-e elképzelésed, hogy folytatódik a sorozat, mert tetszik nekünk a pilot, akkor meg tudjam mutatni. Nappal dolgoztam, éjszaka írtam, hajnalban, és tulajdonképpen az évad első felének az első verzióját így leraktam 24 évesen ott az asztalra, azzal, hogy ez eladó, de rendezni szeretnék. Amit mind azért csináltam, mert akkor, amikor az ember elindul ebben a szakmában, az első évek arról a kérdésről szólnak, hogy mennyire akarod. Mennyire akarod? És arra én csak is kizárólag úgy tudtam választ adni, hogy dolgozom, hogy nem egy sörös korsó fülét fogva szidom azokat, akik lehetőséget kaptak előttem, hanem próbálok a magam eszközeivel mindent megtenni. Hogy... Mi tartott itt 5 évig? Az, hogy ezt előkészítsétek, ezt a produkciót? Így van, beindult egy fejlesztés ugye az HBO-val együtt, amikor folyamatosan fejlődik a forgatókönyv, keresztül mentünk egy kis turbulencián, amikor nem volt tisztázott, hogy az HBO marad-e ezen a piacon, vagy sem, aztán utána jött a Covid, tehát mindenféle ilyen fent-lent, de ők végig kitartottak, és végig nagyon szerettek engem, és végig nagyon bíztak ebben a sorozatban, most pedig mindannyian nagyon boldogok vagyunk. És nem tudjuk, mert nem mondod meg, hogy a besúgó folytatódik, de a te munkád folytatódik, ahhoz pedig hasonló sikereket kívánok. És köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, Megan.